Tüzesen süt le a nyári nap sugár az ég tetejéről a juhászbojtára. Fölösleges dolog sütnie, hogy nagyon. A juhásznak úgyis nagy melege vagyok. Szerelem tüzei fiatal szívében. Úgy legelteti a nyájt. A falu végen. A falu végen nyája, míg szertelegelész. Ő addig a szubáján, a fűbe heverész. Tengervirág nyílik tarkán körülötte. De ő a virág a szemét nem vetette. Egy kőhajtásnyira folyt tőle a patak. Bámuló szemei oda tapadtanak. De nem ám a pataknak csillámló habjára, hanem a patakban egy szőke kislányra. Szőke kislánynak karcsú termetére, szép hosszú hajára, gömbölyű keblére. Kislány szoknyája térdig föl van hajtva, mivel a ruhákat most a friss patakba. Kilátszik a vízből két szép térdeskéje, Kukorica Jancsi gyönyörűségére. Mert hogy a pázsit fölött heverésző juhász Kukorica Jancsi, ki is lehetne más? Ki pedig a vízben a ruhát tisztázza, Iluska az, Jancsi szívének gyöngyháza. Szívemnek gyöngyháza, lelkem Iluskája. Kukorica Jancsi így szólott hozzája. Pillancs ide, hiszen ezen a világon csak te vagy én nekem minden mulatságom. Vesd reám sugarát, kötény szemeit! Gyere ki a vízből, hadd öleljelek meg! Gyere ki a partra! Csak egy pillanatra. Rácsókolom lelkem piros anyakat. Tudod, Jancsi szívem, örömes kimennék, ha a mosás alól igen nem sietnék. Sietek, mert másképp velem rosszul bánnak. Mostoha gyermeke vagyok én anyámnak. Gyere ki galambom, gyere ki gerlicém! A csókot ölel és mindjárt elnézem én. Aztán a mostohácsuncs itt a közelben. Ne hagyd, hogy szeretőd halálra ne fegyjen. Átfogta derekát mind a két kezével. Megcsókolta száját nem egyszer, sem százszor. Ki mindeneket tud, azt tudja csak hányszor.